pojavio taj novi roman Ostaci sveta. Mogli bi malo i o tome da nam kažeš nešto. A imam i ovo što smo rekli što sam prevela taj deo. Azt mondta, hogy jó beszélgessünk erről. Dobro, dobro. Pa možda nije. To je hit kritike ta knjiga, pošto sam dobio za nju 5 književnih nagrada, inače sam za ostale prozne knjige dobio 4, a ima ih 15. Ez gyakorlatilag a kritikusi sláger ez a könyvem, mert hogy 5 díjat kaptam érte, és az összes többiért összesen 4-et. De viszont 10-valahány kötete van. Igen. Imaš mnogo knjiga. Ima mnogo knjiga, da, ali hoću da kažem da i tu se desila, ja mislim, ja tako uživam kad dođe do nekog nesporazuma, pošto se piše o romanu i o Jasenovcu, i o Srebrenici, o Blajburgu, i o NATO bombardovanju Srbije, Jugoslavije, Španskom građanskom ratu, znači to su neuralgične tačke i za jedne i za druge, znači pošto u Srbiji postoje 2 paketa mišljenja, jedan je europofanatički, a drugi je srbofanatički. Hát én szeretem ezeket a félreértéseket gyakorlatilag, mert írtam Jasenovácról, a NATO bombázásokról, Srebrenicáról, tehát ilyen dolgokról, és hát gyakorlatilag zavarba hozta a különféle szerb táborokat, mert 2 nagy tábor van, 2 nagy csoport van Szerbiában, fanatikus, az egyik az ugye eurofanatikus, a másik pedig szerb fanatikus. Onda su verovatno, pošto je Jasenovac nije nešto fikcionalizovano u srpskoj prozi, ako se mnogo priča o Jasenovcu u Srbiji, onda je verovatno shvaćeno da je to patriotski roman i onda je taj roman pokupio gomilu književnih nagrada, među kojima su neke zaista najznačajnije. Az az igazság, hogy keveset írnak Jasenovácról, hogy ez a második világháború alatt történt. Horvát haláltábor volt. Horvát haláltáborból, ahol szerbeket és zsidókat gyilkoltak a második világháború alatt. Tehát érdekes módon, hogy a Szerbiában keveset írnak, kevés mű születik Jasenovác kapcsán, és lehet, hogy azért értették úgy, hogy ez egy patrióta regény Szerbiában, és ezért szerették ennyire. Miközben ugyanakkor, tehát hogy ez, amit itt felsorolunk előtte, hogy Blajburg meg Srebrenica, tehát hogy ezek viszont az ellenkező, tehát hogy a szerbek által elkövetett háborús bűnök. Így van, az egyik tábornak szól, ahogy mondta Igor, a másik meg a másik tábor. Tulajdonképpen elég nehéz ezt hazafias regénynek fölfogni, de mégis Szerbiába sikerült ezt annak minősíteni, és abból következnek ezek a... Erre célzott, hogy szereti a félreértéseket. Egy konkrét filmre kérdez rá a nézőnk, hallgatónk. Van ez a Dara iz Jasenovca, az egy szerb, szintén ilyen hazafias film tulajdonképpen, de halljuk, mit mond. Mi a véleménye? Mi a véleményed erről? Dobro je što je snimljen, u smislu da je konačno se pojavila ta tema u srpskoj kinematografiji. Jó, hogy elkészült ez a film, mert végre ez a téma megjelent a szerb filmművészetben. Sviđa mi se kamera. Tetszik a kamera. Scenario i casting su uglavnom loši. Tetszik neki a rendezés, és ezt... A forgatókönyv és a szereplők válogatása az szörnyű. Nije toliko ideološki koliko ga napadaju. Nem annyira rossz, mint ahogy támadják ezt a filmet. Nem ideológikus, igen. Sve u svemu, odličan početak za pravljenje dobrih filmova o Jasenovcu. Nagyon jó kezdet ahhoz, hogy kiváló filmeket forgassonak Jasenovacról. Imaš li onda tekst srpski ovaj? Az volt a javaslatom, hogy olvassunk majd ebből a regényből, hiszen nem olvasható még magyarul, és akkor Igorral egyeztetve egy részletet lefordítottam most erre az alkalomra, és ti. Rövid részlet, úgyhogy hallgassuk meg szerbül is. Dobro, dok ja nađem stranicu, da kažem da ja inače ne pišem pesme. De verseket nem szoktam írni egyébként. Ali ovo je pesma koju je napisao moj junak koji
je dželat u Jasenovcu. De ez egy olyan vers lesz, amit az én egyik hősöm írt Jasenovacban. I koji najbolje, u stvari teško izvući jednu stranu iz romana i kad mi je Emeše tražila da izvučem jednu, rekao možda najbolje da izvučem tu pesmu. Nagyon nehéz kiemelni a regényből egyetlen egy oldalt, és amikor Emese kérte, hogy olvassak fel valamit, akkor úgy gondoltam, hogy ezt fogom kiemelni. Ne znaju svi šta je Jasenovac. Azt kérdezi a szerző, hogy itt valószínűleg nem tudja mindenki, hogy mi az a Jasenovac. Ja mislim da ne znaju. Pa da, to je koncentracioni logor gde je ubijeno između, sudeći po stranama koje tumače, između 20 i milion Srba. Ez egy olyan koncentrációs tábor, ahol attól függ, hogy melyik oldalnak az interpretációját hallgatjuk, megöltek 20 000 vagy 1 millió szerbet, tehát 20 000 kötőjel 1 millió szerbet a második világháború idején. Zvanični podatak je 83.500. A hivatalos szám 83 000 fő. Srba, Jevreja, Roma i Hrvata antifašista. Szerbeket, zsidókat, romákat és antifasiszta horvátokat. Početni dojmovi o Jasenovcu. Tkaonica, paketarnica, krojačnica, alatnica, oružarnica, puškarnica, strojarnica, bolnica, zalogajaonica, mesnica, klaonica, mučionica, brijačnica, praonica, kupaonica, razkužionica, kemijska čistionika, spavaonica, mrtvačnica, radionica, keramička radionica, radionica puškarnica, tehnička radionica, radionica precizne mehanike, automehaničarska radionica, kovarska radionica, kovačka radionica, košaračka radionica, radionica. Ciglana, kuglana, pilana, krečana, ledana. Dvorište, spremište, skladište, vježbalište. Spremište za motorna vozila, spremište za kukuruz. Glavno skladište, ustaško skladište hrane, skladište alata, skladište hrane za stoku, skladište sa robom dotjeranih i ubijenih logoraša, bivše vježbalište za djecu koja su u međuvremenu poklana. Stražara, lančara, zvonara, kožara, drvara, pekara, krpara, sodara, ugljenara, ciklonska plinara, stražara. Kapija, limarija, rafinerija, tokarija, remenarija, užarija, kolarija, bačvarija, ugljenarija, soboslikarija, pismoslikarija, postolarija, stolarija, drvorezbarija, kancelarija. Kancelarija, prijem i evidencija zatvorenika, kancelarija grupnika, kancelarija ustaškog nadzornika, ekonomije, kancelarija častnika, ekonomija, dezinfekcija, kapija. Kezdeti benyomások Jasenovacról. Szövőműhely, csomagoló, varroda, szerszámraktár, fegyverraktár, fegyverműhely, gépház, kórház, étkezde, hentes, vágóhíd, kínzóhely, borbély, mosoda, fürdő, fertőtlenítő, vegytisztító, hálóterem, cinterem, műhely, keramikus műhely, puskaműhely, finommechanikai műhely, autószerelőműhely, bognárműhely, kovácsműhely, kosárkötőműhely, műhely, téglaégető, tekéző, fűrészüzem, mészégető, jéghizlaló, udvar, lerakat, raktár, gyakorlótér, gépjárműlerakat, usztasa élelmiszerraktár, szerszámraktár, takarmányraktár, az áruval érkező és legyilkolt táborlakók raktára, gyakorlóterem az időközben lemészárolt gyerekeknek, őrház, lánchúzó, harangozó, cserzőműhely, fatelep, pékség, rongyos, szódás, szenes, ciklongázos, őrház, kapus, bádogos,
olajfinomító, hordós, dongás, szenes, szobafestő, képíró, papucskészítő, asztalos, fafaragó, irodai, tintanyaló, iroda, rabok felvétele és nyilvántartása, iroda, csoportvezetők, iroda, gazdaság usztasa felügyelője, iroda, tisztek, gazdaság, fertőtlenítés, kapu. Fantasztikus.